Még 14 évesen volt a lány, amikor megismerkedett a 22 éves Duna Szentgyörgyi férfival. A kapcsolatuk nem tartott sokáig, szakítottak. A fiú viszont bosszúból előbb feltörte a korábbi partnere Facebook profilját, és oda a sértettől kapott aktképeket töltött fel, majd ugyanezt tette a kiskorú áldozat nevelőapjának a fiókjával is. Az intim képekkel visszaélő férfit négyszer hallgatta ki a rendőrség. Először mindent beismert, majd egyre kevesebbet végül már mindent tagadott. Amikor a bíró megkérdezte, hogy fordulhatott ez elő, újra hazudott. Azt mondta, ő végig ugyanazt vallotta. A szexuális járásbíróság több bűncselekményben is bűnösnek mondta ki a vádlottat, gyermekpornográfia büntettében, személyes adattal visszaélés vétségében, illetve egyéb informatikai rendszer megsértésének büntettében, illetve vétségében is, ezért halmazati büntetés szabott ki a vádlottal szemben, 1 év 11 hónap börtönre ítélte, ennek végrehajtását 4 évi próbaidőre felfüggesztette. Az, hogy a férfi a vallomásait folyamatosan változtatta, nem volt okos döntés. Ez ugyanis egy ilyen helyzetben a szavahihetőséget kérdőjelezi meg. Mivel az eljárás során többször is vallomást tett egymásnak, illetve magának is ellentmondó vallomásokat tett, így megdőlt a szavahihetősége, és a bíróság a tényállást az egyéb bizonyítékok alapján a vádnak megfelelően megállapította. Az ítélet egyelőre nem jogerős, mert az ellen a fiatalkorú barátnője intim képeivel visszaélő férfi fellebbezett.